Thank you very much for the presentation. We are going really international, so I can easily say see ya. And with these words, I'm introducing Mr. Peter Báthory from Intelliport with another very good and very interesting topic dedicated to IoT explosion, specifically NB-IoT and LTE-M technologies in practice. Peter has been the CEO of Intelliport Solution since 2008. So I would say very important person for us today to present. Industrial digitalization has been in a full swing because it's very important. This is why the introduction of low power wide area network, LPWAN, and I think Peter will elaborate further, it's a topic of today, and he will introduce. But prior moving further, let me ask you a question. When have you decided to invest and work and dedicate yourself to this type of technologies? Okay, it all began in 2016, I guess. So it's already 6 years ago when I got a preliminary data sheet of a new cellular module supporting NB-IoT technology. At that time, I've heard about this technology, but I hardly know anything about that. And just seeing this data sheet and getting some information of that, I thought that it was a bit too nice to be true, you know. So I cannot resist to cross-check the truth of that, and our curiosity and the innovation way of thinking made us to check it. So for the first we made a development kit, or so-called a test bed for that, and with one of our mobile operator partners we started testing this technology. Actually, the first NB-IoT base station in Hungary was operated in our office due to the good relationship with this mobile communication provider company. So the tests began, and a year later we created the first test samples of our first NB-IoT product, which was a parking sensor. And another year later, the first sensors were installed in a production real-life environment, and we started this business line that time. And from that, it evolved a lot, of course, but this was the very beginning of this story. Very good, very good. I like it. So it sounds as a very good decision, right? Yeah. Thank you. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Báthory Péter vagyok, az Intelliport ügyvezetője, és nagy megtiszteltetés részt venni az eseményen. Köszönöm a szervezőknek a meghívást. A téma, amit választottam, az az IoT Boom címet kapta, tehát az IoT technológiáknak és az IoT megoldásoknak, alkalmazásoknak egy berobbanása, amit évek óta jósoltak a szakértők. Ma már látjuk, hogy ez meg is történt, és ez már az a folyamat, amiben benne vagyunk. Úgyhogy most már még pontosabban látjuk előre a jövőt, úgy gondolom. Aki esetleg még nem tudta, hogy kit hibáztassa, amiatt, hogy az úgynevezett csipválság ránk tett, hát az egyik dolog, amit lehet hibáztatni, ami persze nem teljesen jogos, az, hogy az IoT boom beindult, és igazából az egész iparágban egy akkora keresletet ébresztett, ami így a Covid-járvánnyal karöltve egy rossz időzítésnek köszönhetően most ezt a hiányt okozza, de minden esetre egy kézzelfogható bizonyíték annak, hogy ezek a jóslatok ezek beváltak, és ezek a típusú megoldások ezek valóban egy robbanásszerű terjedésnek indultak.
Természetesen az IoT-nak nagyon sok ága boga van. Én most két olyan technológiát emeltem ki, a Narrowband IoT és az LTE-M technológiákat, amelyeket mi a legfontosabbnak tartjuk, és a legerősebb hajtóerőt ebben látjuk, vagy a legerősebb megalapozását annak, hogy ezek az IoT alkalmazások tényleg betöltsék azt a szerepüket, amit várunk tőlük. Csának. Mik is igazából ezek a hajtóerők, és miért is van szükség az IoT-re? Anélkül, hogy nagyon belemennék a mélyre, mert úgy gondolom, hogy az IoT az most már az elmúlt években egy annyira közismert fogalommá vált, és akár tudatosult mindenki, akár nem, de már a mindennapjaink részévé vált, hogy igazából nem is az IoT, hanem annak a terjedése és ennek a sebessége és a miensége az, ami érdekes, és hogy mik ennek a hajtóerei, és mik azok, amik ezt lehetővé teszik. Úgy gondolom, hogy minden új technológia, ez is először ott indul el, vagy ott képes elindulni és meggyökerezni, ahol az ilyen legkritikusabb problémák vannak, tehát ahol a legnagyobb szükség lehet ezekre. Én itt mondanék is egy példát a saját gyakorlatunkból. Az egyik első ilyen IoT megoldás, még nem ezekkel a LPWA technológiákkal, vagy korábbival, de IoT, az a közutak mentén ez az útmeteorológiai megoldás, aminek a fejlesztésében részt vettünk, és az IoT részét azt a mi cégünk fejlesztette és gyártotta. Ez nagyjából arról szólt, hogy az utak mellett voltak mindenféle szenzorok, és az utak lefagyását egy fél-egy órával előre tudtuk jelezni, vagy mai napig is előre tudja jelezni a rendszer, tehát van idő a jégmentesítése miatt balesetet okozni. Ez egy jó példája a kritikus alkalmazásoknak, mert ezek tényleg életet tudnak menteni. Tehát abban az időben, ez jó régen volt már, kb. 10 éve lehet, ha jól emlékszem, nyilván még nem azok sokkal magasabb költségekkel, mindenféle technológiai limitációkkal, de ez el tudott indulni, és akkor egy nagyon jó megoldás volt. Ahogy fejlődött tovább, nőttek az ügyféligények, nőtt a hálózati lefedettség, a hálózati képességek, jöttek újabb termékek, és ami nagyon fontos, hogy mind a beruházási, mind az üzemeltetési költségek elkezdtek csökkenni, ezek az IoT megoldások terjedésnek indultak. Nagyjából ez az IoT piramis is ezt jelenti, hogy jövünk lejjebb a piramisba, először mission kritike, utána az üzleti kritikus, majd tulajdonképpen most már belépőben vagyunk abban az időszakban, amikor már szinte minden eszközünk valamilyen IoT megoldás részévé válik. Az üzlet kritikusra is tudok egy szemléletes példát mondani a saját gyakorlatunkból. A John Deere talán ismerős ez a márka, ezek ilyen nagy gépeket gyártanak a kombájnoktól a traktorokig. Svédországban hatalmas erdőségek vannak, itt a John Deere-nek a fakitermelő gépeit használják elsősorban. Ilyen ezres nagyságrendben kell ezekre gondolni, és ezeknek van egy távfelügyeleti rendszere, ami a proaktív maintenance teszi lehetővé, és ez is a mi IoT megoldásunkat használja. Ez tipikus egy olyan megoldás, ami életeket nem ment, lássuk be, viszont üzletileg egy nagyon jó megtérülést mutat, mert ennek segítségével idő előtt lehet tudomást szerezni arról, hogy meg lehet pontosan jósolni, hogy mikor lesz karbantartásra szükség. Sokkal olcsóbban lehet megelőző karbantartást végezni, mint akkor tüzet oltani, amikor elakad egy ilyen gép valami erdőség közepén. Ha megyünk tovább ezen a háromszögön, vagy ezen a piramissal, akkor jönnek azok a megoldások, amik már nem is feltétlenül üzletileg jól kimutatható hasznot hoznak, de egyszerűen könnyebbé, kellemesebbé teszik az életet, fenntarthatóbbá teszik a környezetünket. Például azok a parkoló szenzorok, amiket mi fejlesztünk és gyártunk, azt én körülbelül ebbe a kategóriába sorolom. Nehéz lenne forintba kimutatni, hogy
hogy hány forintot spórolunk ezzel meg, de nyilvánvalóan rengeteg bosszúságot, rengeteg környezetszennyezést lehet ezzel redukálni, tehát mégiscsak egy nagyon hasznos megoldásról van szó. Itt a képernyőn azért felsoroltam egy néhányat azok közül, a tipikus IoT alkalmazások közül, főleg az ipari területről, amiket a legfontosabbnak tartok, és amik azt hiszem, hogy talán mindenkinek, ha csak így kiemelgetek dolgokat velük, mondjuk a smart utility, tehát a közműszektornak a megoldásai, az okos hálózatok, okos mérés. Hát ma, amikor egymás után jönnek a hírek az energiaválságról, akkor aztán hogy teljesen egyértelmű, hogy ezek minden olyan megoldás, ami hatékonyabbá teszi ezt a rendszert, az rendkívül hasznos. De hogyha mondjuk alulról indulok ki a környezeti vagy a mezőgazdasági megoldásokból, hát éppen egy élelmiszerválságban vagyunk, és egy klímakatasztrófa felé tartunk, tehát azt hiszem, hogy teljesen egyértelmű, hogy ezek a technológiák és ezek az IoT alkalmazások, ez nem nem akarok cikizni más megoldásokat, de mondjuk nem az a felesleges hülyeség, hogy most akkor a telefonom selfie kamerája hány megapixeles, hanem ezek olyan technológiák és olyan alkalmazási területek, amik valóban kulcsfontosságúak ahhoz, hogy valamennyien élhető, vagy a megszokott életminőség az tartható legyen. Na de hát hogy jönnek ide az RPVL megoldások? Ezeknek itt ahogy látszik, hogy igazából az, hogy ezeknek a beruházása és a fenntartási költsége mennyi, nyilvánvalóan meghatározom. Ahogy ezeket tudjuk lefele nyomni, újabb és újabb megoldási lehetőségek nyílnak meg, újabb területeken lesz ez egy végrehajtható, megtérülő és jól üzemeltethető megoldás. Úgyhogy valójában nem egy ilyen szép, szabályos háromszögről beszélünk, mindez követ egy egyenlőszárú háromszög, hanem a valóság az, hogy ez sokkal szélesebb, és igazából ahogy az üzleti kritikus majd amit tudjunk, ez a mindennek már, szóval minden IoT-n lesz, tehát nyilván ez egy hatalmas robbanást jelent mennyiségekben is, de ehhez meg kellene, hogy legyenek alaptechnológiák. És ez az alaptechnológia, amit nagyon régen vártunk, ezek a bizonyos RPVL technológiák, ezeknek nagyon sok válfaja van, én most ebből kettőt ragadtam ki, az NB-IoT, a Narrowband IoT-nak a rövidítése és a CAT-M-et, majd később azt is elmondom, hogy miért ezt a kettőt gondoljuk mi úgy, hogy a legfontosabbak. Amikor azt mondom, hogy itt lesz sőt már folyamatban van egy boom, egy robbanás ezeknek az eszközöknek a használatában, azt itt számszerűsíteni is lehet. Ez a táblázat, amit itt látni lehet, itt ez a középső sáv világos, vagy közép lila talán ez a jól megválasztott szín. Ezen éles szeműek azt láthatják, hogy körülbelül a következő 3 évben 2 milliárd új eszköz fog használatba kerülni, csak ezzel a két technológiával. Tehát 3 év alatt 2 milliárd eszköz, ami azt hiszem, hogy egy eléggé döbbenetes szám. Az egyik, ami ezt lehetővé teszi, talán az egyik legfontosabb alapja ennek, azon kívül, hogy ezeket a technológiákat, ezek megszülettek, ezek az alaptechnológiák, az, hogy a hálózati szolgáltatók ezt világszinten bevezették, és mára itt a jobb alul lehet látni a térképet, mondjuk, hogyha Afrikát, mert ugye a fejlődő világot nem, tehát a fejlett világra koncentrálunk, akkor gyakorlatilag az látszik, hogy a világ minden részén, vagy az NB-IoT, vagy az LTM, vagy mind a két technológia ma már elérhető. Egyébként Európában teljes mértékben, de látszik, hogy Észak-Dél-Amerika, Ázsia legnagyobb része, Ausztrália, dettó. Tehát a fejlett világban nehéz olyan részt találni, ahol ez a lefedettség nincs meg. Mert nyilván anélkül remek megoldásokat lehet fejleszteni, csak éppen telepíteni és üzemeltetni, nem? Tehát ez egy nagyon fontos előfeltétel, ami az elmúlt pár évnek az eredménye, és ez az, ami berobbantja és felfűti ezt a növekedést, ami már eddig is elindult. A másik, ami ehhez a növekedéshez kell, hogy legyenek
megoldások, legyenek olyan termékek, eszközök, meg körélrendszerek, amik ezek tényleg kihasználhatók, és ezek az IoT alkalmazások, ezek használható lehetők. Hát itt jön be az Intelliport és a hozzánk hasonló cégeknek a szerepe. Tehát a mi feladatunk és küldetésünk az, hogy ezek alaptechnológia létezik, hálózati lefedettség létezik, akkor nekünk azokat mondjuk mi speciál ipari IoT-re fókuszálunk, tehát azokat az ipari IoT-ben szükséges eszközöket, és nyilván ezek köré rendszerfelügyeleti, adatgyűjtés, minden egyéb alkalmazásoknak a fejlesztése, gyártása, amivel foglalkozunk, ami ezeknek a tényleges megvalósulásához szükséges. Azáltal, hogy az iparra fókuszálunk, azon kívül, hogy nyilván ezek az eszközök működjenek és a megfelelő funkcionalitást ellássák, nekünk nagyon erős fókuszterületünk a menedzselhetőség és a biztonság. A menedzselhetőség ezeknél a megoldásoknál már nem egy opció, tehát itt azért minden esetben ezeres, tízezeres, százezeres eszközszámokban kell gondolkodni. Nyilvánvalóan egy nagyon jól átgondolt és jól megtervezett központi menedzsment és robosztus eszközök nélkül ezek üzemeltethetetlen, kevadva fulladó megoldások lennének. A másik a security, ami főleg manapság, amikor háború dúl a közelben, és a szakértők szerint a kibertérben ez a háború, ez már sokkal korábban elindult, és mi is, és a legtöbb egyéb ország is érintett benne. A security-nek a szerepe az borzasztóan felértékelődött. Tehát elsődleges prioritás, hogy ezek megfelelő biztonság mellett üzemeltethetők legyenek. A munkánk során nem egyedül vagyunk így az elefántcsontoronyban, hanem nagyon sok gyártóval működünk együtt. Többek között ebben a sorban a legújabb a Cisco, akinek worldwide fejlesztő partnere lettünk, úgyhogy ez most újabb szárnyakat ad, hogy úgy mondjam, és újabb lehetőségeket nyit meg a számunkra is. Térjünk vissza kicsit a technológia alapokhoz. Nyilván most nincs olyan időkeret, meg nem is ez a célja ennek a rendezvénynek, hogy itt nagyon, nagyon mély technikai alapokba belemenjünk, de azért az pár dologra fölhívnám a figyelmet. Az egyik legfontosabb, hogy ilyen LPWA, tehát ez a Low Power Wide Area, tehát alacsony fogyasztású, de távoli, vezeték nélküli kommunikációt lehetővé tevő technológiákból sokféle van. Mi azok mellett tettük le a voksunkat, amik úgynevezett ilyen 3GPP szabvány technológiák, vagyis a hagyományos, megszokott, kiépített mobil hálózatokon üzemeltethetők. Tehát nincs szükség bázisállomások létesítésére, új hálózat létesítésére, hanem a meglévő hálózatok tulajdonképpen felupgrade-elhetők arra, ez alapvetően szoftveresen, hogy ezeket a technológiákat is támogassák. Nyilván ennek számos előnye van, a legnagyobb az, hogy mivel nem kell hálózatot építeni, ezért nagyon gyorsan és viszonylag alacsony költséggel bele lehet vágni, tehát van számos más előnye is, amiket megszoktunk a mobil hálózatokon, például a biztonsági oldalról, vagy mondjuk egy eSIM megoldás oldalról, az itt minden alap, hogy minden működik, mert ugyanaz az alap 4G-s, 5G-s technológia van alatta. Egy szó kitérő erre a 4G-re, 5G-re, főleg mostanában, amikor a 3G-s, 2G-s hálózatoknak a lekapcsolásáról sokat hallani, és ez azért sokaknak okoz fejfájást is, de nagyon fontos azt tudni, hogy mind a KATEM, mind az NB-IoT, ezek az 5G-ben is benne vannak. Tehát a 4G-s és 5G-s technológiák egyben, tehát hogyha egyszer valamikor a távoli jövőben a 4G-s hálózatok is kiöregszenek és lekapcsolják őket, ez a KATEM és NB-IoT, ez továbbra is élni fog, mert az 5G-ben ugyanígy benne van, ez nagyon fontos. Tehát miben is különbözik, többször utaltam, hogy a hagyományos hálózat, meg a 4G és azon belül ezek a LPWA technológiák, azért van pár markáns különbség. Itt egy olyan
meghatározást szoktunk tenni, hogy vannak a narrowband, tehát az alacsony sávszélességű 4G és 5G-s technológiák, ezek a bizonyos LTV-ek, és vannak ugye broadband vagy széles sávúak, ezek azok, amiket a telefonunk támogat, meg a hagyományos routerek, és amire azt mondja a hagyományos hálózat. Most miben is különbözik? Itt egy pár legfontosabb szempontot emeltem ki, hogy ezek a narrowband technológiák, amikről most beszélünk, mennyiben jobbak, mennyiben mások, mint a megszokott. A legfontosabb az az érzékenység. Ezek kb. 10-20 decibellel érzékenyebb, nagyobb érzékenységet tesznek lehetővé, mint a szélessávú technológiák. Mit is jelent a 10-20 decibel? Nagyjából ezt úgy kell elképzelni, hogyha mondjuk egy irodaházban van egy normális lefedettség, vagy szóval van valamilyen lefedettség, akkor ezek a narrowband technológiákkal a -2. szinten a garázsban is lesz lefedettség. Vagy ha a kertben van mobil lefedettség, akkor ezekkel a narrowband technológiákkal egy vízakna alján is lesz lefedettség. Tehát kb. Ennyit jelent ez a 10-20 decibel plusz. Ebből is ez a kifejezés, ez a deep coverage, hogy ezek a nehezen elérhető helyeken is lefedettséget lehet biztosítani. A másik legfontosabb tulajdonság az az alacsony fogyasztás, ami a nevében is lett benne, az a no power. Itt megint csak ilyen egészen más nagyságrendekre kell gondolni. Tehát ne úgy, ha naponta kell tölteni a telefonomat, akkor ne úgy képzeljük el, hogy ezeket elég hetente tölteni. Itt olyan megoldások léteznek, nekünk is a napi gyakorlatban most már vannak ilyen megoldásaink, amik elemről 5-10 évig képesek működni. Nyilván más funkcionalitása, mint egy telefon, tehát IoT környezetben és IoT alkalmazásokban, de elemről 5-10 évig. Tehát egészen más nagyságrendekről beszélünk, mint amit hagyományosan megszoktunk a mobil kommunikációtól, és nyilván ezek azok a képességek, amik rengeteg új felhasználási területet nyitnak meg. Nyilván ezeknek a pluszok mellett, vagy előnyök mellett azért vannak, hát ha nem is hátrány, inkább ilyen limitációknak mondanám. A legfontosabb az, hogy ezek narrowband, tehát keskeny sávú, kis sávszélességű, kicsi adatsebességet tesznek lehetővé. A másik, ami meg kifejezetten az NB-IoT-ra jellemző, a CAT-M-re nem, az pedig az, hogy nagy a hálózati késleltetés. Tehát ez azért időnként limitálja, hogy milyen alkalmazási területen használható és milyen nem. Még egy picikét, ez már ennél több technikai részlet nem lesz, és ezekből se fogok elveszni. Picit jobban megnézzük, hogy akkor broadbandhez képest nagyjából hogy néz ki, ezt láttuk, de nézzük meg, hogy egymáshoz képest, tehát a narrowband IoT és a CAT-M, plusz most még mellé tette a CAT1-et, ez kicsit ugye a broadband meg a narrowband határmezsnyén lévő technológia, szintén ez mind 4G-n belül kell érteni, hogy ezek hogy viszonyulnak egymáshoz képest. Az NB-IoT és a CAT-M között, hogyha a legmarkánsabb különbségeket keresem, akkor igazából a fogyasztásban nagyjából egyformák, tehát ott nincs markáns különbség. A sebességben nagyon is van, tehát a CAT-M, hát ez az legföl 1 megabit per szekund, ezek elméleti sebességek, mi a éles környezetben azt tapasztaljuk, hogy valós környezetben, hogy azért ilyen 100-200 kilobit per szekre kell gondolni, de ez mindig sokkal nagyobb, mint a narrowband IoT-nek a pár 10 kilobit per szekundumja. Tehát ezek ma már, ahhoz szoktunk, hogy 4K streamelünk valós időben mindent, tehát nyilván ezek nem azok a felhasználási területek, amikre ez való, viszont az IoT alkalmazások nagy részére ezek untig elegek, ezek a sebességek. A másik a különbség az érzékenységben van, ahol a CAT-M is nagyon jó, de az NB-IoT az még egy lapáttal rátesz erre, illetve a hálózati késleltetés, ahol megint csak a CAT-M-nek van előnye. Tehát látjuk, hogy sebességben, késleltetésben a CAT-M a jobb, érzékenységben és fogyasztásban pedig talán egy picit az NB-IoT. És ez meg is határozza, hogy melyik alkalmazási területre melyiket érdemes választani. Most nyilván ezek ilyen nagy gombócok, tehát azt mondja, egy mezőgazdaság, tehát nyilván ez egy óriási
óriási terület IoT szempontból is. Ezek csak ilyen durva megközelítések, amikor van egy konkrét feladat, van egy konkrét IoT alkalmazás, akkor nagyon szépen ki lehet választani, hogy melyik az a technológia, amelyik a legjobban passzol rá. Mivel azért ezt már elég régen űzzük, azt hiszem, a legelsők között voltunk még világszinten is, akik belevágtak ezekbe a technológiákba, ezért már egy egészen széles termékportfólió épült köré. Itt vannak olyan termékek ebből, amik úgymond általános célú, tehát tulajdonképpen bármilyen eszközt, aminek valamilyen standard interfésze van, azokat képes rákapcsolni egy IoT megoldásba és egy IoT hálózatra, illetve vannak olyanok, ezek főleg ilyen mérőgétvélyek, szenzorok, amik meg teljesen speciális megoldások, tehát egy konkrét feladatra lettek kifejlesztve. Anélkül most itt belemennék a részletekbe, csak egy-egy dolgot emelnék ki, hát még a villanymérőknél, ahogy mondta, hogy ott a KATEM-et javasoljuk elsősorban, mert olyan hálózati protokoll van, ami a késleltetésekre érzékeny, beépített antennával rendelkezik, az alacsony fogyasztásnak köszönhetően, hogyha áramkimaradás van, tehát nem kap áramot maga az IoT gateway sem, attól még működik tovább, és képes erről ugyanúgy információt küldeni központi rendszerből, hogy elment alól az áram. A gáznál ott nem csak, hogy a áramszünet esetére, hanem ott egyáltalán nincs vezetékes távellátás, tehát a gázmérő gatewayünk az paraméterezéstől függetlenül 11-15 évig képes egy elemről elmenni, mindenféle karbantartás elemcsere nélkül. Nyilván mindenhol ezekben az eszközökben, mindenhol speciális beépített antennákban kell gondolkodni, tehát itt azért eléggé kifinomultnak kell lenni a rendszernek ahhoz, hogy ténylegesen tudja hozni ezeket a paramétereket. Ez a vízmérő gateway nyilván itt a nagy kihívás, ahol ezeknek a technológiáknak az extra érzékenységét tudjuk használni. Ezek nagyon sokszor föld alatt vannak, vasbeton, falak között, egy vas tetővel lefedve, tehát azért mondjuk a mobil technológia és az ilyen hullámterjedés szempontjából messze nem ideális szituáció, de ezek a technológiák ezek megvalósíthatók, és erről konkrét tapasztalat van, ezek élesben működnek ezek az eszközök ilyen körülmények között. És persze vannak, amiket említettem, hogy nem speciális cél, hanem igazából bármit rá lehet, van köztük egyszerű gateway, van egyszerű router, bonyolultabb router. Nyilván most nem az a cél, hogy átmenjek az összes feature-ükön, csak hogy ezeknek is nagyon sokféle lehetőség és nagyon sokféle interfész áll rendelkezésre, hogy különböző eszközöket ezekből az IoT alkalmazásokba be tudjunk húzni. És végül talán ezeket van kezdeni, mert ez volt az első Narrowband IoT-s megoldásunk, ez a parkolószenzor, ahol a mágneses és radaros megoldás kombinációjával állapítjuk meg, hogyha elfoglaltak, vagy ha felszabadult egy hely, és itt is kihasználva az alacsony fogyasztást, meg a jó terjedést, itt is 5 év fölötti átlag élettartamot tudunk biztosítani egy darab beépített elemmel, mindenféle karbantartás nélkül. Az eszközökről talán ennyit, még egy gondolat, mielőtt befejezném, hogy amit már az elején is utaltam rá, hogy itt az IoT-nál az eszközök az egy dolog, nagyon fontos, de az, hogy központilag ezek menedzselhetők legyenek, az legalább ugyanolyan fontos. Tehát itt tényleg abban kell gondolkodni, hogy ezek az eszközökhöz fizikailag nem lehet kimenni. Tehát van egy élettartamuk, és az óriási plusz költség, és nyilván nincs az annyi erőforrás, amivel ki lehetne menni, mondjuk több százezer ilyen eszközhöz mindenfelé a világon vannak, ezek között nagyon sok olyan, ami nagyon megközelíthetetlen helyen van. Tehát itt létszükséglet, hogy maga az eszköz önmagával teljesen robosztus legyen, tehát nem folyamatosan üzembiztosnak kell maradnia, és nagyon fontos, hogy távolról mindent el lehessen rajta végezni. Az adatait összegyűjteni, átparaméterezni, fölvet frissíteni, folyamatosan monitorozni, elemállapotot, térerőt, minden egyéb körülmény. Tehát igazából így ezekből az elemekből állíthatók össze ezek az IoT alkalmazások.
Körülbelül ennyit szerettem volna elmondani. Remélhetőleg sikerült a rendelkezésre álló időkeretben azért egy picit a alaptechnológiától megvilágítanom azt, hogy állnak ebből össze a konkrét megoldások, és tényleg azt szeretném kihangsúlyozni, hogy ezek nagyon fontos rendszerek, és egyre több ilyen fog megjelenni az életünkben, mert ezek nem a nice to have kategóriát képezik, hanem ezek feltétlenül szükségesek arra, hogy azért egy fenntartható környezetben korábban megszokott életminőséggel élhessük tovább az életünket. Ezzel megköszönöm a figyelmet.